azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy Tokajban karácsony környékén egy olyan színvonalú műsor legyen, vagy koncert legyen, amire ide tudjuk csalogatni a térségben élőket, és azt gondolom, hogy ez a kezdeményezés is a jelenlévők száma, és az bizonyítja, hogy ez a kezdeményezés, ennek van létjogosultsága, és remélem, hogy a Tokai Alapítvány hagyományt fog teremteni, és évről évre ezt a koncertet meg fogja tudni szervezni, ezzel is öregbítve Tokaj városát és Tokaj hegyaljának a méltóságát. Mi november végétől egészen december végéig játszunk, 12 koncert volt, tényleg a politikai határokat nem figyelembe véve, egészen Pozsonytól Székelyudvarhelyig, aztán vissza megint a Földvidékre, Galántára. Nekünk ez akkora élmény, és olyan karácsonyi hangulatba kerülünk, gyakorlatilag így 12 alkalommal éljük meg a karácsonynak a misztériumát. Tehát igen szerencsésnek érzem magunkat, hogy minden alkalommal, hogyha ilyen hasonló közönséggel találkozunk, és ilyen hasonló hangulat kerekedik, ha van mögöttünk egy 50-60, helyenként 100-150 tagú gyerekkórus, és ezeket a dalokat elénekeljük, és a közönség velünk énekel, és érzi ezt az emelkedett hangulatot, akkor gyakorlatilag mi egy hónapig karácsonyozunk. Úgyhogy nem is veszünk észre, hogy ez feszített lenne, hanem hát persze sok munkával jár nyilván, de én azt gondolom, hogy mi rengeteget kapunk. Reméljük, hogy a közönség is. Tokaj Alapítvány egy karácsonyi koncertet álmodott Tokajba, abba a városban, ahol már Szent István és Szent László korában is templom állott. Ezen a helyen állt templom 1695-től a katolikusoké, és 1729-től van anyakönyven. 1909-re állapota nagyon leromlott, és a királyi kincstár finanszírozásában 1912-ben alapjaiból újjáépítették Zóbel Lajos tervei alapján. Ebben a környezetben szólal meg ma este a Kossuth-díjas felvidéki gimes együttes karácsonyi koncertje, amelyet a Tokai Általános Iskola rögtönzött, de annál lelkesebb gyermekkórusa kísér. Mária, jól esik már mosolyognia, a kisded Jézust megszülte, a kisded Jézust, a kisded Jézust, Mária, Mária, Mária megszülte, megszülte. Szíve Mária, jól esik már mosolyognia, a kisded Jézust ringatja, a kisded Jézust, a kisded Jézust, Mária, Mária, Mária ringatja, ringatja. Nagy csoda, amire kisfia vár. Öröm volt számomra, amikor Demeter Zoltán és felesége a szervezést megkezdte. Zoli fölhívott, hogy Miklós segíts. Hát én csak picit tudtam segíteni, mert nem rajtam múlott, hanem a zenekaron. Gimes zenekaron és a gyerekeken, akik
amiről hallottam, hogy közel 3 hetet gyakoroltak. Köszönet az iskola vezetőinek, akik engedték, hogy órákon keresztül gyakoroljanak napközben. Köszönet a szülőknek, persze, és köszönet magának a tanároknak és tanítóknak, akik mindezt betanították, hiszen mindannyian átélhettük és láthattuk, hogy mennyire együtt hangzott a zenekarral. És hogyha az a nagy kérdés, hogy most itt ez mennyire volt fontos, akár Tokajban, akár Tokaj-hegyen, de akár magyarság szempontjából is ez a koncert, akkor én azt mondom, hogy ennek a mai estének, a Gimes együttesnek is, akik mögöttük álltak, azoknak is 3 missziójuk van. Az egyik misszió az, hogy a határokat hol bonták meg körülbelül közel 100 évvel ezelőtt. Tudjuk, hogy mindannyian egy gazemberség volt. Tudjuk, hogy egy olyan döntés volt, amit fölöttünk, a kis népek fölött húzták meg, és ráadásul azzal a szándékkal is, hogy együtt élő nemzeteket összeugrasszanak. Ez is benne van sajnos. Ez a szomorú történet, hiszen amit hallottuk, Pozsonyba is föllépnek valamikor teljesen szlovák közönség előtt, és ugyanakkor a sikerrel. Tehát az egyik misszió az, hogy nemzeteket összekötve, de mégis a magyarságnak az énekeit, a magyarságnak az üzenetét eljuttatva mindenhova a világba, óriási nagy dolog. A második misszió, ami mögöttük levő gyerekek fele közvetítettek, hogyha tényleg ez a kórus megmarad, tovább megy. A gyerekek arcán látszott az az öröm, az a szépség, hogy egyszerűen átnélik ennek az egésznek a lényegét, a karácsony üzenetét és a zene üzenetét is. Óriási nagy dolog. Ha megmaradnak 5-en, 10-en, 25-en zenét szeretők, akkor már megérte. És hát a harmadik pedig a kereszténység. És ez pedig az 1000 éves alapja nemzetünknek, 2000 éves alapja Európának, és a jövője meg ezen múlik. És hogy most ezt ki, milyen módon erősíti. Valaki szóban, valaki a templomban, mint pap vagy lelkész, valaki pedig a zenéjével és a zenének a szövegén keresztül, akkor ez biztos, hogy megint csak hat, és én ezt szeretném Gyuláiknak is, az egész zenekarnak, a stábnak, akik itt Serte-Ferténnek is segítenek megköszönni, és természetesen a tokaiaknak, hogy most így karácsony másnapja után rögtön egy nappal ebbe a csodálatos katolikus templomba befogadták. Falu végén van egy házi kocska, falu végén van egy házi kocska, abban van egy rengengő bölcsőcske, abban van egy rengengő bölcsőcske, a lábába rengengeti vala, a lábába rengengeti vala, a szájába fújdogolja vala, a szájába fújdogolja vala. Oly mívesen, olyan bölcsen, olyan erősen tudunk félni, s a nincs semmit bizonygatván, szinte el akarunk égni. A kölykök meg még úgy hisznek, hogy alig-alig bírják szusszal. De hisz a fák ilyenkor már tele vannak angyalokkal. Szép jel, szép csillag, szép napunk támad, szép napunk támad. Szép jel, szép csillag, szép napunk támad, szép napunk támad. Szép jel, szép csillag, szép napunk támad, szép napunk támad. Szép jel, szép csillag, szép napunk támad, szép napunk támad. Tokaj a világ egyik legfontosabb borvidéke, de azt hiszem, hogy bátran állíthatom, hogy a legfontosabb borvidéke, hiszen a világ legnemesebb borát adja a világ örömére, ez a tokaji asszóbor. Nem ok nélkül mondták a 19. században, hogy a világ borkultúrájának 4 alappillére van: Bordeaux, Burgundia, Champagne, Tokaj.
Na most Tokaj annak az országnak a része, amit az imént hallhattuk, hogy egy elég zaklatott 20. századon esett át, és nem csak az önkényesen rajzolt határvonalak okán, amikor is a 650 000 hektár szőlőterület lecsökkent harmadára. Na hát ez a folytonossága csak 5 másodperce szakad meg, és hát ebben az esetben nem ez történt, hiszen ez a finoman fogalmazva, ez a politikai kísérlet 45 évig tartott. Sokkal hosszabb idő volt, úgyhogy elveszítettünk tulajdonképpen mindent. Így hát mi nem tudjuk azt a rangot tartani, őrizni, amit az imént felsorolt világklasszis borvidék, akik ugyanúgy a világ vezető éttermeinek a legmagasabb kategóriában lévő borait prezentálja, ami egykoron Tokajra is jellemző volt. Nem lehetett úgy nívós éttermet tartani se Londonban, se Párizsban, se Pécsben, se New Yorkban, hogy ott ne lett volna tokaji bor jelen. Meggyőződésem, hogy a tokaji bor, a tokaji márka az egyedüli identifikáló lehetősége az országnak a világ előtt. Mi lehet, amért ide jöttünk? Mi lehet, amért ide jöttünk? Hogy a kis angyal beköszöntött, tüzeket gyújtott, vízet öntött. Így már mosolyodik az álmunk, boldog ünnepeket kívánunk. Hogyha Tokajról beszélünk, vagy Tokaj neve elhangzik, akkor a borról. A bor jut eszébe mindenkinek. Én sem vagyok ezzel másképp egyébként, mert én is hobbi borász vagyok, és nagyon közel áll hozzám ez az egész ügy. És rengeteget jártunk a zenekarral ez alatt a 35 év alatt a világba szerte, de hát az ember ugye előbb-utóbb mégis csak rájön arra, hogyha hazajön, hogy imádom a fekete kadlót, tényleg imádom, de azért ha hazajövök, akkor a paprikás csirkét az semmi nem übereli, és a portugál borokat is nagyon szeretem, meg a spanyol borokat is, meg a franciákat is, de azért egy tokai például azért az mindent überel. Tehát azok a hazai ízek, ez az egész hangulat és a Kárpát-medence azért az mégiscsak az embert. Még akkor is, de egyébként meg nem így van, tehát rendkívül, én azt gondolom, hogy világszínvonalon van minden, ami nálunk van. De még ha nem is így lenne, akkor is ez volna a legkedvesebb számomra. Forrásból inni boldogság, azt a kejtől száll az Isten házadra, serege magával, kéket asztalával. Hozni ékesen, lassan, hogy füstszál aranynak belébe, minden vakságba vénesség, minden erejébe, vágyon túl ott a
esztendő, így vált vénné, háza, kertje, csatatér. Ha még bízni lát az új év, s anélkül meg mit is ér, megint mindent megígér.